tisztelettel köszöntöm a kedves hallgatókat, a mikrofonnál Király Tamás, mai vendégünk pedig Hall Melinda klinikai szakpszichológus, az MCC tanuláskutató műhelyének vezető kutatója. Nagyon szépen köszönjük, hogy elfogadtad a meghívásunkat, szervusz! Én is köszönöm, szervusz! Ma alapvetően lelki témákról lesz szó, viszont nem titkolom én sem, hogy a beszélgetésünk apropóját az elmúlt napok kapcsán kibontakozott ügy adja, ez pedig Magyar Péter és Varga Judit konfliktusa. Annélkül, hogy igazságot tennénk az ügyben, mert ez egy nagyon szövevényes ügy, van számos olyan tanulság, ami miatt én azért tartom fontosnak, hogy ezt a beszélgetést megcsináljuk, hogy a potenciális áldozatok, vagy az áldozatok ott esetben magukra ismerjenek, és felismerjék azt, hogy hogyan tudnak segítséget kérni, és hogyan tudnak segítséget kapni. Több témánk is lesz. Egyrészt arról szeretnélek ma kérdezni, hogy mi akkor a helyzet, amikor mondjuk egy nő van előtérben, vagy egy hölgy sikeresebb, illetve vannak ilyen életszituációk, és ezt hogyan kell kezelni, illetve a családon belüli erőszak bántalmazásnak a különböző formáival is foglalkozni fogunk. Hangsúlyoznám, hogy ebbe én most nem politikát akarok belekeverni, és inkább azért csinálnám meg ezt a beszélgetést, mert hiszen most az egész ország erről beszélte, lehet ez egy jó apropó arra, hogy erről beszéljünk, de talán nulladik kérdésként azt megkérdezném, ugye te is az MCC-ből jöttél, amit azért hagyományosan a kormányhoz szoktak kötni, de hogy ezeknek a lelki egészség ilyen témájú kérdéseknek van-e politikai színezete, vagy lehet erről politikamentesen beszélni? Nézd, azt látom, hogy kell erről politikamentesen beszélni. Tehát itt már nem a lehetőségekről beszélünk, hanem a magyar lelki állapot indokolja azt, hogy ezt egy politikán felülálló kérdésként kezeljük. Az egész lelki egészség kérdést, aminek egy nagyon nagy része és nagyon súlyos része, hozzáteszem szomorú része, a bántalmazásról való edukáció. Az, hogy az MCC alapvetően egy értékorientált szemléletet közvetít, és direkt nem gondolom azt, hogy politikát kellene ebből belevinni, és ezért is használom a tudományos terminus technicust, vagyis mi egy értékorientált szemléletet közvetítünk, hogy ez mindenkinek érthető legyen. Az értékorientáltság azt jelenti, ami az ember maga és ahogyan gondolkodik, hogy az értékek között van hierarchia. És ennek a csúcsán valahol az életvédelem áll, és az életvédelem megkérdőjelezhetetlen emberi érték, és ebben a bántalmazás egy kifejezetten fontos terület, hogy azt tudjuk mondani, hogy zéró toleranciát hirdetünk a bántalmazás ellen. Teljesen mindegy, hogy kihez húz politikailag, ideológiailag, akár érzelmileg, mert hogyha megnézzünk egy kétszemélyes helyzetet, amiben az egyik a bántalmazó, a másik az áldozat, és melléjük állnak a barátok, ott is ugyanez történik, hogy nem szabad az érzelmek alapján dönteni ezekben a kérdésekben, szakmai segítséget kell kérni, abban, hogy egyáltalán tudjuk, hogy pontosan mi zajlik, hogy van az a dinamika a két ember között, és utána tudunk majd valamit arra mondani, hogy milyen kezelési lehetőségek vannak. Tehát én azt hangsúlyoznám legfőképpen, hogy a lelki egészség az egy értékorientált kérdés, prioritásnak kell lennie, és ez az ügy is rámutat arra, hogy nemzetstratégiai kérdésről beszélünk. Akkor, amikor a bántalmazásról szólunk, és akkor, amikor annak a következményeiről, vagyis a teljes magyar lelki egészségről. Valójában mindegy, hogy most egy férfiről, egy nőről beszélünk, ki melyik szerepet veszi föl ebben a helyzetben. És azért itt gyerekek is vannak, tehát Magyarországon a gyermekeket, fiatalkorúakat, minden második gyereket ér zaklatás egy éven belül. Magyarországon is. Tehát erről is fontos beszélnünk, hogy nem egyéni probléma. Korábban mindig úgy beszéltünk a bántalmazásról, és ez nekem mindig egy nagyon fájó pont volt, hogy az áldozatnak az ügye, meg az agresszornak az ügye, meg a körülöttük élő szűk körnek az ügye. Nem igaz. A bántalmazás ugyanis egy társadalmi probléma, és ki fog hatni rendszerekre. Ebben az esetben azt látjuk, hogy társadalmi politikai rendszerekre egyaránt kihat, vagy akár etnikai csoportokra, vagy a nemeknek a hozzáállására a bántalmazási kérdésekben. És valóban így van.
nem lehet egyéni problémaként kezelni. És a klinikum sem úgy dolgozik mára, és a modern pszichológia sem úgy gondolja, hogy az embernek a problémája csak a sajátja, és mindenki majd küzd a saját csomagjával. Ez így nem fog működni. Rendszerekben gondolkozunk, összekapcsolódásokban, dinamikákban gondolkozunk, és persze abban, hogy minél több lelket megmentsünk. Védő pajzsot kell tehát húznunk az emberek köré. Ugye ez a mostani ügy tulajdonképpen talán egy jó állatorvosi ló a magyar társadalomnak a hozzáállásáról. Ugye van itt egy vád, amiről Varga Judit azért elég sejtetően beszélt, vagy nem beszélt, egy Facebook poszt volt ugye az ő részéről. Ez az, amit Varga Judit részéről tudunk. A másik, amit tudunk, az egy kiszivárgott rendőrségi feljegyzés, amivel kapcsolatban Magyar Péter azt mondja, hogy őt nem kérdezték meg. Adódik tehát nulladik ponton az a kérdés, hogy amit ismerünk, tehát amit te is láttál, jegyzőkönyveket, stb. Ezekből következtethetünk-e akár a kapcsolati erőszakra, akár egy koncepciós eljárásra, mert ugye van a kapcsolati erőszak, meg a kapcsolati erőszak vágya, ami nem igaz. Szóval te ebből az egészből tudsz-e bármit leszűrni a rendelkezésre álló információk alapján? Néhány dolgot le kell szögeznem a mi szakmánkra vonatkoztatva. Először is, amikor én személyiség faktorokat vagy dimenziókat mondok, akár ebben az interjúban vagy máshol, az sosem diagnosztikus értékű. Tehát kérem a hallgatókat is, hogy úgy álljanak a kérdéshez, hogy én igyekszem megvilágítani, hogy milyen személyiség csoportokba sorolható egyáltalán az a tevékenység, amit csak kívülről látunk. Ami bőven nem a teljes egésze annak, amilyen egy ember, nem látunk bele a magánéletbe, és senki nem volt ott annál az ügynél, illetve a rendőröket kivéve, hogyha valóban így volt. Kizárólag posztokból értesülünk, amiből nem lehet levonni diagnosztikus értékű tényezőket, sőt, még komplex személyiség profilt sem szerencsés, mert tévútra vihet. Az, hogy valaki egy szerepben van, és ez éppen hogyan jelenik meg, főleg a közösségi médiában, az messze-messze nem a valóság. Tehát ezzel a gondossággal próbálom én is kezelni ezt a helyzetet. Önmagában szomorúnak látom a tényt, hogy egyáltalán egy ilyen vád felmerülhet egy olyan személlyel szemben, aki nem a szociális térnek ezen oldaláról érkezik, ahol a mély szegénységi stressz például olyan dolgokat válthat ki, amiben az agresszió szintén nem megengedett, vagy az agressziónak bizonyos módja, de mégis gyakoribb, azt látjuk legalábbis a... Gyakoribb? Gyakoribb, valóban, tehát ahol a szociális, hátrányos helyzetű, és az ebből fakadó stressz megjelenik, ott a szülők gyakrabban mutatnak olyan viselkedést, ami agresszív a gyerekkel szemben, ott valóban az, hogy a mindennapi betevőt az asztalra tegyék, tehát a mély szegénység önmagában egy oki tényezőként jelenik meg, legalábbis egyelőre a pszichológia irodalmában. Nem ilyen emberekről beszélgetünk jelen pillanatban, ez pedig arra hívja fel a figyelmet, hogy ugyanúgy megtörténik a kapcsolati erőszak, a bántalmazás, a fenyegetés, a manipulálás, vagy akár a korlátozottság élmény egy-egy ilyen kapcsolatban és ilyen családnál prominens személyek esetében is ugyanúgy jelen van, mint egy mély szegénységben élő és hátrányos helyzetű családnál. Azért fontos, amit mondasz, mert én látok ilyen kommenteket, hogy na nehogy már ilyen megtörténhessen, hát ő volt az igazság. Ügyi miniszter. A klinikumban azonban egyértelműen kijelenthetjük, hogy ez nem kizárólag a hátrányos helyzetű területeknek a sajátja, sőt, sajnos azt kell mondanom, hogy Magyarország területén nem állunk jól a bántalmazás kérdéseiben. Sokat edukálódtunk a fizikai bántalmazásra vonatkozóan, tehát egyre többen értesülnek arról, hogy a gyermeknevelési elvek, az egymással való kapcsolat, azért ugye az edukációt folyamatosan visszük, tehát
Én azt gondolom, hogy ez egy igen jó eredmény, amit elértünk. Akár ma már kevesebb a fizikai bántalmazás. Azt mondhatjuk, hogy egyre kevesebb talán, de a lelki bántalmazás pedig, mintha ugye a digitális térnek a megjelenésével, amit itt a posztok is mutatnak, az viszont hozza a számokat. Tehát összességében nem mondhatjuk azt, hogy kevesebb a bántalmazás, sőt, igazából a lelki bántalmazás, a cyberbullying, amiből én úgy látom azért, hogy néhány poszt kimeríti a cyberbullyingnak a Magyar Péter posztjára gondolsz, hogy akár, az kimeríti? Akár, vagy a kommentekre. A kommentekre az abszolút olyan, igen. Ez egyértelmű, hogy kijelenthető, hogy ott is történik bántalmazás, és ez egy nagyon fontos kérdés, hogy az egész képet lássuk, és az egész kép az, hogy a magyar lelki állapot rossz, nagyon sok a frusztráció, nagyon sok a depresszió, nagyon sok a szorongás, és nagyon sok a személyiségzavar, és emellett a személyiség torzulás. Azok, amelyek ki fogják váltani a bántalmazó magatartást. Egyáltalán egy olyan magatartást, ami lehet, hogy egyáltalán nem jellemző a személyre, vagy nem volt korábban jellemző. Az, amikor valaki szerepben van, legyen ez most egy politikai szerepvállalás, az az ő szerepe, és az a szerep valahogyan kinéz. Egyáltalán nem biztos, hogy ez kompatibilis, vagy megegyezik az ő saját személyiségének a struktúrájával. Azért általában, aki sokáig visz egy ilyen szerepet, ott ugye a személyiség is igazodik, másrésztről meg maga a szerep igazodik a személyiséghez, tehát egyre több olyan valós, vagy összecsengő dolgot látunk. De ez sem feltétlenül van így. És azért most, hogyha megnézzük ezt a két szereplőt, akiről most éppen szó van, de én tényleg általánosságban szeretném elmondani azt, hogy ők mind a ketten politikai szereplők, így vagy úgy. Kinek, mikor, hogyan megy a szekér, vagy milyen pozícióban kerül. Attól függetlenül nevezzük őket most politikai szereplőnek, vagy közéleti szereplőnek. A közéleti szerep az pedig megváltozott azzal, hogy a válás megtörténik, és megváltozik azzal is, hogyha bántalmazás történik. Tehát nagyon fontos ezt leszögeznünk, hogy itt a szerepről kell beszélgetnünk, és nem feltétlenül a személyiségekről, vagy főleg nem diagnosztikai kategóriákról. Hogyan változik ez a szerep a válás esetén, és hogyan változik ez egy bántalmazás, egy kiderült bántalmazás esetén? Erre is látunk példákat, nemzetközi eseményekből akár, tehát nem feltétlenül csak itthon kell keresni ezeket a dolgokat. Teljesen más a státusza annak, aki házasságban, családban van, és úgy van egy szerepben, egy politikai szerepben például. És teljesen más annak a státusza, aki már elvált, akár már újraházasodott, akkor is más lesz a megítélés és a szerep. Az, hogy ki mit szeretne közvetíteni, vagy mi az, ami éppen az ideológiai meggyőződésekhez passzol, vagy nem is tudom, ahhoz társul, az nyilván már oldalaktól is függ, nagyon sok egyéb dologtól, amit mondjuk azt mondanak neki, hogy kell közvetítenie. Hiteles viszont csak akkor lehet, hogy azért valamelyest összeférhető a kettő a személyiségével, illetve azzal a szereppel, amit neki vinnie kell, és ugye más ügyek is vannak, társadalmi ügyek, nemzeti ügyek, amelyek mellett mondjuk egy politikai szereplő ki kell, hogy álljon, és kell, hogy vigye a saját munkáját. Én azt gondolom éppen ezért, hogy ha valaki, hogyha ténylegesen megtörténik egy ilyen bántalmazás, akkor bravúr az, hogy olyan megküzdést tanúsítani, ami mellett a külvilág számára láthatatlanul és tudja vinni valaki a munkáját. Itt ez történhetett? Én azt látom egyértelműen, hiszen egy súlyos ügyről beszélgetünk, hogyha valóban megtörtént. Úgy néz ki, hogy valami történt belőle, a lelki bántalmazás bizonyára ott volt a háttérben. A fizikait nem tudjuk, és nem is akarok én ebben objektíven vagy tényszerűen, hiszen nem vagyok oknyomozó, tehát ezt majd az igazságügyi szerveknek a dolga kivizsgálni, hogy konkrétan mi történt az ügyben. De az, hogyha most már akkor hadd kérdezek csak a korrektség kedvére. Szerinted itt a lelki bántalmazás Magyar Péter részéről történt Varga Judit irányába, vagy akár mindkét irányból történhetett, mert ugye Magyar Péter azzal érvel, hogy nagyon intenzív és nagyon impulzív volt az ő házasságuk, és folyamatosan akár minden nap el tudtak volna válni, és minden nap kibékültek.
Az igazság az, hogy a bántalmazás szempontjából ez jelen pillanatban majdnem, hogy mindegy. Az impulzivitás, a személyiségfaktorok nem jogosítanak fel senkit arra, hogy bántalmazóvá, vagy az agresszió ezen módjainak hangoztatásával lépjen fel. Az, amikor fenyegetés történik, az, amikor valakit korlátoznak mondjuk a szabadságában, és ez lehet csak egy érzet is. Nem feltétlenül fizikailag kell, hogy korlátozzuk a másikat. Egy izolálódást tapasztalunk. Valakik már nem akarnak velünk beszélgetni, mert mi mindig veszekszünk egy-egy összejövetelen. Vagy elhangzik az a mondat, hogy én vagyok az egyetlen, aki meg tudlak védeni. Én vagyok az egyetlen, akitől te életképes leszel. Ezek nagyon gyakran hangoznak el bántalmazó kapcsolatokban. Illetve a fenyegetettség. Tehát, hogy mi lesz veled akkor, ha én nem leszek melletted. Ezért ne lépjél ki a kapcsolatból, ezért ne kérje a segítséget, ezért ne juss el mondjuk egy pszichológushoz, mert akkor ki fog tudódni, és a két személyes helyzetből ki fogja vinni az áldozata a történteket. Amikor Magyar Péter ilyeneket mond, hogy nem tudom, mivel zsarolnak, nekem továbbra is a gyerekeim anyja maradt, én nem fogom kiteregetni a szennyest, az lehet ez, amit te most mondasz? Valójában ez is lehet. Tehát az is lehetséges, hogy ő sejt esetleg valamilyen háttér támogatást a másik fél részéről, az is lehet, hogy ez a szerepre utal, de az is lehet, hogy ugye ez egy manipulatív technika a közvélemény felé. A manipuláció egyébként erőszak? Bizonyos szempontból én úgy érzem, hogy igen, és nagyon sok ilyet látok a gyakorlatban, hogy annyira manipulálja az agresszor az áldozatot, hogy már az áldozat el is hiszi azt, hogy ő tesz rosszat, ő a rossz, ő az, aki rosszul gondolja, ő az, aki nem méltó a másikhoz, a méltóságát, a tisztességét, az életképességét, a saját individumát érintő kérdésekben, és ugye ezáltal a személyiség legmelső magjába hatolnak azok a mondatok, amikor valaki fenyegetéssel él, valaki manipulációval él, akár hazugságokat kezd el elhitetni a másikkal. Én azt gondolom, hogy amikor már ez a személyiségnek a magjába hatolt, az már igenis egyértelmű bántalmazás. Ez már itt teljesen a Magyar Péter ügytől függetlenül tudsz mondani tipikus mondatokat, hogyha esetleg valaki ilyenben van, akkor felismerje? Most muszáj lesz, hogy csúnya szavakat is használjak, elnézést kérek a nézőktől. Hülye vagy, idióta vagy, nem vagy életképes, rossz vagy, gonosz vagy. Amikor ezek hangoznak el, rossz anya vagy, mondjuk egy anyára, vagy rossz apa vagy, ugye fordított esetben, ne gondoljuk azt, hogy csak nőket ér bántalmazás, férfiakat is ér, sőt, nem vagyunk benne biztosak, hogy nagyon eltolódott az arányszám férfiak és nők között. Elszigetelni például a gyerekeket egy családban valamelyik féltől, az egyértelmű bántalmazás, annak ellenére, hogy nem is biztos, hogy el kell hangoznia ilyen mondatnak. Tehát nagyon érdekes nekem az, hogy ezeket úgy is meg lehet tenni, hogy nem feltétlenül verbálisan, és nem feltétlenül fizikailag. Gyere majd én felöltöztetlek, mondjuk ez már pont verbális, de apád úgyse ért hozzá. Hát ugye ez van közvetítve, és ezt nem is feltétlenül kell kimondani. Számtalan ilyen esetet látok nap, mint nap után, hogy egyszerűen arról van szó, hogy az áldozatok már el is hiszik, teljesen mindegy, hogy milyen technikával, de arra megy ki a játék, hogy ő elizolálódjon családtagoktól, vagy barátoktól, véletlenül se csináljon mást. Egy ilyen leuraló technikáról van szó. Az legyen a főnök, aki mondja éppen ezeket a dolgokat, vagy teszi, vagy a viselkedésével irányítja a dolgokat. Nagyon sok esetben van egy kontrollkérdés ezeknek a hátterében, dominancia, játszma, uralmi harc felek között, és éppen ezért is van az, hogy általában, de megint csak általában is statisztikákat fogok mondani, hogy a gyengébbik nem, vagy a nők elleni erőszak, az mégiscsak gyakoribb, mint a férfiakkal szemben, de azért hozzá kell tennem, hogy ez azért is van, mert a férfiak kevésbé beszélnek róla.
Az előző mondatokhoz kapcsolódva, hogy nyilván van olyan, hogy hosszú fárasztó nap van, és 10 évente egyszer valakinek kicsúszik a száján egy ilyen elkeseredettségből, az is már bántalmazás, vagy az egy rosszul kezelt vita? Tehát mi az, amikor ez már kapcsolati erőszak, és mi az, ami egy véletlen botlás? Egyáltalán van-e véletlen botlás ebben? Bizonyára van. Tehát véletlenek vannak. Tudattalan tendenciák szintén vannak. Van olyan, amikor a bántalmazó fel se ismeri, hogy bántalmazást követ el. És van olyan, amikor egyszer megtörténik, kétszer, háromszor, és van olyan, amikor minden nap 10-szer. Tehát a rendszerességtől nagyon sok minden függ, mind a zaklatás fogalmi kereteit tekintve, mind a bántalmazásnak a kérdésében. A rendszeresség az egy igen fontos tényező. A súlyosság is egy fontos tényező. Tehát azért, hogyha nem rendszeresen, de egyszer eljár a keze valakinek, és vér folyik, az is bántalmazás lesz. Úgyhogy nem teljesen exakt azért a kategória. És persze az is, hogyha bár sosem követett el fizikai agressziót, de naponta 10-szer elmondom a másikra, hogy te hülye vagy, te nem vagy normális, te stb. Stb. Meg szerintem itt is az, hogy hogy mondja az ember, mert hogyha valami vicces dolgot csinál a házastárs, és akkor azt mondja, hogy na, te hülye, de hogy nem abból az izéből, mint amikor a lelke mélyéig hatol. Nyilvánvalóan vannak ebben úgymond visszaélésre lehetőségek. Hozzáteszem, hogy nekem óriási problémát okozott a lelkemben, amikor a MeToo kampány megérkezett, mert a MeToo kampánynak sajnos volt egy rossz vonzata is. Az, hogy ártatlanokat is bele lehetett keverni olyan ügyekbe, amikor nem is történt bántalmazás, és ezzel volt, aki visszaélt. Tehát én azt hiszem, hogy a szabályozást kellene szigorítanunk ahhoz, és nem csak a szabályozás, de egy egész attitűdváltást kellene megtennünk a bántalmazással, a lelki bántalmazással kapcsolatban, a szexuális visszaélésekkel kapcsolatban, amikor is már érezzük azt a határt, hogy mit lehet megtenni a másik emberrel. Ezt a sokkal részletesebben és konkrétabban definiálnád akár a büntetőjogban is? Én egyéni kivizsgálást javaslok, tehát minden ügy egyéni, és minden ügy egyedül álló a maga nemében. Tehát lehet valakinek több emberrel is konfliktusa és problémája. És azt is értem, hogy itt kapacitásbeli nehézségek is vannak, vagy egy bíróságon. De valójában az orvos szakértői és igazságügyi szakértői vélemény az elég egyértelmű. Okozott-e az adott dolog traumát? Igen, csak ugye itt merül fel az a kérdés, hogy én tőlem aztán tényleg távol áll az ilyen, de hogyha mondjuk van a munkatárs, és akkor azt mondom, hogy de jól néz ki a cipőd. Soha nem csináltam ilyet, úgyhogy azért merem mondani. És akkor ő eztnek vagy nagyon örül, hogy de jól néz ki a cipője, vagy akár traumatizálja, mert azt gondolja, hogy én például így próbálom zaklatni. A klinikumban ennél sokkal keményebb esetekről hallunk, ami visszaélés valójában, és mégsem tudunk igazából eljárni, mert nyilvánvalóan ennek nincsen mondjuk egy büntető jogi kategóriája. Tehát én sokkal inkább célra vezetőnek tartanám, hogy egy olyan fajta edukációt valósítsunk meg, ahol az emberek ki tudják fejezni, és ez megállásra készteti az agresszort. Ki tudja fejezni a konkrét érzelmét, és ez már szerintem segítség mindenkinek, aki ilyen helyzetben van. Először is vizsgáljuk meg a saját érzelmeinket. Milyen érzelmeket táplálunk az agresszor iránt, a cipő iránt, vagy lehet egy popsira is mondani valamit, és hogy azzal kapcsolatban, hogy van az én képem, vajon én veszem föl jobban, vagy ez tényleg akár egy szexista megjegyzés volt a munkatárs részéről. Ezt követően az érzelmeket akár vessük papírra, tehát lássuk egymás mellett. Éppen a bántalmazó kapcsolatokban vagyunk nagyon sokszor abban a problémában, hogy egyszerre szeretik az áldozatok ezt a valakit, aki bántalmazást hajt végre, kötődnek hozzá, kapcsolatban állnak, gyerekeket nevelnek közösen, és mellette pedig hát az utálat és a düh és az agresszió is megjelenik az áldozatban is. És nagyon nehéz, mert ez akár egyfajta Stockholm-szindrómát is eredményezhet, hogy nem tud egyszerűen, lemerevedik, leblokkol, nem tud kilépni a kapcsolatból.
Tehát először is vizsgáljuk meg az érzéseinket, utána pedig fejezzük ki. A bántalmazásnak a legjobb ellenszere a megállj gomb, a stop gomb. A megállt az agresszornak kell mondani? Tehát mert hogy az agresszor felé kell ezt jelezni? Egyértelműen. Tehát először is mindig felé csak kell jelezni. Csak ugye ott van most, próbáljam beleképzelni magamnak egy édesanyja a helyzetébe, akit mondjuk a férje akár fizikailag, akár verbálisan folyamatosan nyomás alatt tart, vagy bántalmaz. Ott ha azt mondja, hogy nem, akkor joggal férhet attól, hogy nagyobb verés lesz, még sértőbb mondatok lesznek, vagy ha még szereti is, mert ugye van ilyen helyzet, ahogy ezt az előbb is említetted, akkor elhagyja, vagy még rosszabb lesz, vagy a gyerekek isszák meg a levét. Most olyan dolgokat mondok, amik szerintem te naponta találkozol ezzel. Sajnos igen. És minden egyes ügy nagyon nehéz szakemberként is. És nagyon nehéz utána feldolgozni, hogy mit lehetett volna másképp csinálni, hogyan lehetett volna megelőzni a bajt. Szerintem úgy lehetett volna megelőzni, hogy ezek mind folyamatok. És a folyamatoknak van egy kezdete. Hogy ez esetleg alkoholos befolyásoltságra történik ez a folyamat, akkor ugye mi a megoldás? Amikor látom, hogy alkoholos befolyásoltság alatt van a másik, megpróbálom elkerülni. Az elkerülés az egy nagyon fontos stratégia. Ez egy jó stratégia? Sokszor jó. Tehát én mindig azt mondom, hogy azért például a fizikai bántalmazásnak a legjobb kezelési módja az elkerülés. Tehát lehet itt mondani sok mindent, hogy legyünk bátrak, és álljunk bele a helyzetekbe. Nekem nagyon sok olyan kliensem van sajnos, vagy volt az elmúlt évtizedben, amióta foglalkozom traumákkal. Vannak olyan helyzetek, amikor is igenis menekülni kell. Ki kell menekülni a helyzetből, mert a kés elől nem fog tudni máshogy elmenekülni, nem és nem az a jó megoldás, tudni. Hogy véglegesen elmegy. Lenne ez egy jó megoldás, hogyha nincsenek gyerekek, hogyha nincsenek anyagi összeköttetések, hogyha ha tud hova menni, hogyha valóban lát kiutat. De ez egy annyira beszűkült állapot áldozatnak lenni ezekben a helyzetekben, hogy nagyon sokszor nem látja az ember a kiutat, nincsen remény arra, hogy jobb lesz az élete akkor, hogyha kilép. Tehát nagyon fontos lenne az, hogy valahogy ezeket a problémákat egyáltalán felismerjük. Hogy a másik csúszik le egy lejtőn. Legyen az mondjuk függőség, miatt, legyen az szerepkonfliktus miatt, amit azért ebben az ominózus ügyben is azért sokszor mintha láttánk a posztok alapján. Tehát bármi miatt az ő mentális egészsége elkezd romlani, ezt ismerjük fel, és hogyha felismerjük, akkor az ezzel kapcsolatos érzéseinket fejezzük ki. Fejezzük ki az agresszor felé, és ez nem azt jelenti, hogy mondj nemet. Ez egy szerintem egy nem feltétlenül pontos, jó üzenet volt tudományosan, mondjuk akár a MeToo kampányban is, hanem arról van szó, hogy mondjuk ki a konkrét érzést. Dühös vagyok, mert nem tudsz eljönni velünk a gyerekekkel közös programot csinálni, mert éppen italoztál. Szomorú vagyok, mert azt mondtad rám, és ez engem úgy érint, hogy nagyon konkrétan próbáljuk megfogalmazni az érzelmet. És ilyenkor az a reakció, hogy mert megint lelkizel, most mit csinálsz hülyét magadból? Hát nyilván ez is egy reakció, és sajnos elég sokszor látjuk, de mégis azt hiszem, hogy tud megállt is parancsolni, főleg annak, akinek még marad belátása. Tehát, hogy állnak egyébként a belátási képességgel a bántalmazók? Hogy állnak, vegyes a kép abban, hogy ki mennyire látja be, hogy most tényleg lelki bántalmazást követel például. Ugye ezt a legnehezebben belátható kérdés talán, meg a legkevésbé exakt, meg a verbális bántalmazás, meg a mások is így szokták, vagy mások is így élnek. Én ezekre azt szoktam javasolni, hogy lehet még párkapcsolati tanácsadóhoz fordulni, az a minimum, hogy elmegyünk, és mind a ketten megpróbáljuk a saját problémáinkat is kezelni, és egyben a köztünk lévő dinamikát. Mert hogy arról van szó, hogy van az A személyiség, van a B személyiség, és én mindig külön kezelem, van a C, a dinamika, a kettőjük közötti kapcsolat, annak a minősége, annak az intenzitása, annak a megjelenése, vagy azok a szerepek, amik még
rá mennek erre a kapcsolatra, és azzal a C-vel lehet nagyon sok mindent kezelnünk. Főleg akkor, hogy már a felnőtt korban vagyunk, hát 35 éves kor után azért elég merev a személyiség. Nekem még egy éven van. Struktúra. Én is azt gondolom, ezt, ugye mindig viccesen szoktam ezt mondani, de hát tényleg erről van szó, hogy azért 35 felett nagyon nehéz lényeges személyiségváltozásokat elérni. De viselkedésváltozás ott is lehetséges. Életminőségjavítás. A pszichoterápiával nagyon sok mindent el tudunk érni ebben az életkorban is, tehát senkit ne tántorítson ezzel. De mégiscsak azt gondolom, hogy ott a C-vel kell először kezdenünk valamit, és hogyha azt a C-t, azt meg tudjuk fogni, hogyan legyen jobb az a kapcsolat, hogyan legyen mindenkinek jobb, hogyan legyen kevesebb a konfliktus. Képzeljük bele magunkat egy agresszornak a helyzetébe, csak egy pillanatra. Azt az agressziót valami kiváltja. Tehát amikor gyerekek között is látom a bántalmazást egy iskolai környezetben mondjuk, ott is arról van szó, hogy az agresszor általában frusztrált, szorongó, akár depressziós. És nagyon érdekes, hogy és mégis úgy jön ki, hogy egy bántalmazóvá válik, mert nem tudja máshogy a frusztrációját kiengedni. A belátási képességet például ezzel tudjuk növelni, hogy neki is rossz ez a helyzet. Ő is próbáljon változtatni, ha másért nem, akkor maga miatt. Ha másért nem, akkor a gyerekei miatt. Ha másért nem, akkor azért, hogy ne zárják börtönbe. Ezek azért elég egyértelmű dolgok. Ami így az agresszorok részéről felmerül általában, és ha Magyar Péter esetében esetleg igaz, ami most kijött, ugye ezt nem tudjuk, akkor itt is látható, hogy mindenre van magyarázat. Azonnal van magyarázat, és minden okkal történik. Azért vagyok agresszor, mert megcsaltál, vagy azért vagyok agresszor, mert nem főzted meg az ebédet, meg el akartad vinni a gyerekeket, meg egyébként beborozva kiabáltál velem. Van-e indoka, vagy oka? Lehet-e jogos oka az agressziónak? Mert a másik, ami még ilyenkor szokott lenni, ez nyilván állnaív kérdés volt a részem, de hogy én valójában ezt a te érdekedben teszem. Ha egy mondatban kell válaszolnom, akkor azt mondom, hogy soha nincsen elégséges oka annak, hogy valaki bántalmazóként lépjen fel a másikkal szemben. Ha megvizsgáljuk jobban a történetet, akkor valóban egy ego funkcióról beszélünk. Az ego funkcióban pedig a narcizmus tengelyen mindenki elhelyezhető. Kisebb-nagyobb arányban. Aki általában a narcizmusnak, és most még egyszer hangsúlyozom, nem diagnózis, hanem mint személyiség, dimenzió. Olyan dimenzió, ami részben öröklődő, részben pedig kötődés alapon bontakozik ki, és persze a környezeti ingerek hatására. Aki nagy figyelmet kap azért, aki kevés figyelmet kap azért, és... Inkább azért a kevés figyelem szokott az lenni, vagy inkább azt mondom, hogy szubjektíven nem elégséges figyelem, ugye, amit a kötődés elméletek leírnak, vagy nem jófajta figyelem, tehát nem biztos, hogy arra lett volna szüksége gyerekkorában valakinek. Ekkor kerül valahogy a magasabb végpont felé. És aki pedig az alacsonyabb végponton van, ő általában nem tud kiállni magáért, alárendelődő viszonyokba megy bele, ebben is láthatunk mintázatokat. Na most ez egy olyan ego, énvédő funkció is egyben, ahol már előre a magyarázatok készen vannak. Mindig a felelősség áthárítást látjuk, legalábbis a legtöbb esetben, és nagyon sokszor egyfajta sértődöttség élmény van bennem, amikor ilyen emberekkel találkozom a terápiás térben. Tehát nagyon gyakran ők, mintha az egész világ ellenük lenne, és többek között az áldozat is, akit ők egyébként bántalmaznak, hogy megpróbálnak leuralni. Nagyon sokszor komplexusból fakad az, hogy megpróbálja leuralni a másikat, és ledominálni, és minden területen ledominálni. Tehát itt beszélhetünk akár szexuális területről, szociális területről, anyagi kérdésekről, a gyermeknevelésnek a kérdéseiről, nemi szerepekről, hogy az hogyan alakul egy kapcsolatban. De azt kell, hogy mondjam, hogy igen, csak hajaz arra az egész ügy, hogy egy ilyen narcisztikus vonásokkal megáldott személyek vannak benne.
amikor még valakik mondjuk nem házasok, vagy párt keresnek. Ugye gyakran látjuk azt, hogy a személyiség zavarokat, vagy hogy valami nem stimmel a másiknál, azt már a kapcsolat elején is érzik. Viszont azt mondják, hogy majd én megváltoztatom, meg majd a szerelmünk mindent megold, meg jó, hát lehet, hogy eljár a keze, de olyan jó ember, majd összeházasodunk, összeköltözünk, és akkor úgy is meg fog változni. Ez az egyik oldal. A másik, hogy azt is gyakran lehet hallani, hogy azok, akik szorongó típusúak, azok a máshogy szorongó narcisztikus pszichopatának egyébként kiváló partnerei tudnak lenni, mert kiszolgálja minden igényét, és észre sem veszi, hogy közben ő mondjuk tényleg egy bántalmazott kapcsolatban él. Igen, komplex a kérdés, vagy a felvetés ezzel kapcsolatban. Én szakemberként sosem tanácsolok az áldozatoknak semmit, tehát ez is egy ilyen tévhit a társadalomban, hogy emberileg lehet, hogy a barátaimnak megmondom a véleményemet arról, hogy na most akkor vessünk véget már ennek az egésznek, mert látom, hogy leépülsz, látom, hogy az életminőséged romlik, stb. De szakemberként ezt sosem teszem. Én a kérdéseimmel próbálom rávezetni, és bizonyos módszertani technikákkal. Általában a mit érzel kérdés, vagy mit érez a kliens kérdés, az egy aduász. Hogyha már tudjuk az érzéseket, akkor már lehet arról beszélnünk, hogy én miért vagyok dühös a másikra, én miért vagyok szomorú ebben a helyzetben, pontosan miért. Mert kívülről persze mi mindig úgy gondoljuk egy ilyen naív realizmusra, hogy én tudom, hogy a másik mit él át. De valójában nem ez a lényeg, hogy én tudjam, hanem hogy ő tisztában legyen vele, hogy milyen érzések vannak benne, azokat hogyan tudja helyre rakni, és mi az, amit nem lehet elfelejteni, és nem tud tovább lépni rajta. Ugyanez szokott lenni a probléma egy megcsalás kérdésében, hogy vajon tudja-e helyén kezelni, hogy tud-e hinni abban, hogy legközelebb nem fog ez megtörténni egy párkapcsolati tanácsadáson. Tehát ezekkel foglalkozunk, és ezekkel a kérdésekkel próbáljuk rávezetni a klienseket arra, hogy a számukra lehető legjobb és racionális döntést tudják meghozni. Éppen ezért van olyan kliens, aki végül úgy dönt, hogy ő mégiscsak ebben a kapcsolatban marad, mert ott van számos olyan előny, érzelmi előny is lehet, amellett, hogy valaki bántalmazó, vagy egyszerűen úgy érzi, hogy nincs ereje kilépni, de és volt, még nagyobb problémát okozna mondjuk az, hogyha egy hirtelen döntést hozna meg ebből. De volt már például olyan kliensed, úgy kell mondani? Vagy páciensed? Kliensed, azt kedvelem jobban. Hogy bántalmazó kapcsolatban élt, elment hozzád, beszélgettetek, és aztán ő visszament abba a kapcsolatba, akár úgy, hogy meg sem, vagy nem is várta el a másik féltől, hogy hagyjon fel az agresszióval. Megtörténik. Nem is egyszer. Nem mondom, hogy a kliensek többsége, mert általában azért, aki már megérkezik, ő szeretne valamit ebben a helyzetben. Van olyan is, aki csak egyetlen egyszer érkezik meg, akkor én elmondom a lehetőségeket, hogy merre felé fogunk mi menni tovább, és nagyon sokan vannak, akik úgy érzik abban a helyzetben, hogy erre én most biztosan nem vagyok képes. A lelki munka nehéz. A saját lelki munkám is, hát még, hogyha több ember is benne van a dologban, és azért azt is látni kell, hogy az agresszoroknak általában nem célja az, hogy megérkezzen segítségkérésbe valaki, hiszen akkor egyrészt kikerül az agresszió a két személyes helyzetből, a bántalmazásnak a története, ettől már nagyon félnek az agresszorok, legalábbis aki tudja, hogy ő bántalmazó, ő nagyon fog félni, és mindent megtesz azért, hogy ne jusson el hozzám a kliens. Nem teregetheted ki a családunkat, elárulod a családot. Ezek hangzanak el pontosan. Össze kell zárnunk. Majd mi megoldjuk. Miért szégyenítesz meg azzal, hogy olyan dolgokat mondasz el egy vadidegennek, ami nem is feltétlenül igaz. Volt már olyan egyébként, hogy az úgymond bántalmazó, vagy az, aki agresszívabban lépett fel egy kapcsolatban, az akár megérkezett hozzám, és egyfajta közös munkát kezdtünk meg,
mindannyian, tehát olyankor ugye az áldozat is ott van. Ő ezt először például egy kontroll élmény miatt szerette volna, hogy visszanyerje a kontrollt afelett, hogy mi hangzik el. És ezt követően benn is maradt, mert volt belátása, és képes volt arra, hogy nézőpontot váltson. Tehát akkor ki de lehet jönni mindegy. Az agresszióba. Pontosan, tehát az agresszoroknak is kell nagyon sokszor segítség, és hogyha segítségbe érkeznének, akkor sokkal kevésbé fajulnának el az ügyek. Sőt, akkor nem kellene évtizedekig vinni olyan csomagokat a hátukon, nekik sem, meg az áldozatoknak sem, meg a gyerekeiknek meg főleg nem. Úgyhogy mindenkinek azt javaslom, hogyha meg is történt esetleg ilyen helyzet, akkor is először forduljon kapuőrhöz, forduljon szakemberhez, és főleg ne kezdje el meggátolni, hogy az áldozat eljusson szakemberhez segítségbe. Mert igazából a börtöntől is ezt tudja megmenteni a későbbiekben. Na, a segítségnyújtásnak majd a különböző formáiról még beszélünk. Előtte egy kitérőt tennék szintén a Magyar Péter Varga Judit ügy kapcsán, ez a említetted korábban a szerepekből adódó különböző konfliktusokat, hogy nyilván az általános szerep az, bár ma már ez sokat változik, de az általános az, hogy a férfi a kenyérkereső elsősorban, ő az, aki a sikeresebb, ő dolgozik, a feleség pedig a gyermekekkel foglalkozik, a háztartást viszi, és tudom, hogy ezen ma már rég túl vagyunk, de azért még mindig egyfajta ilyen férfi dominanciájú hierarchia talán megtalálható a társadalmakban, így a magyarban is. Néhány dologgal rögtön reagálnék erre, mert úgy mentegeted valahogyan ezt a feltevést, hogy talán megváltozott. Sok minden viszont nem változott. A nők még mindig vezető pozícióban kevesebbet keresnek, mint a férfiak. Még mindig látjuk az összetételét a politikai elitnek, mondjuk úgy, vagy a döntéshozóknak. Még mindig kevesebb nő kerül vezető pozícióba, mint férfi. Még mindig olyan tulajdonságokat is tulajdonítunk a nőknek, ami nem feltétlenül csak a férfiaknak a játékterébe kellene, hogy benne legyen. Ugyanakkor mi hangsúlyozzuk, és én ezen dolgozom most már nagyon régóta, hogy itt nem is az a lényeg, hogy férfit és nőt összevessünk, akár szerepek, pozíciók, foglalkoztatottság, stb. Területén, hanem sokkal inkább az, hogy megvan-e még a nők döntése abban, hogy mit szeretnének kezdeni az életükkel. Mert azt egyértelműen kimondja a tudomány, mindenféle tudományterületnek az állítása, hogy a nők képesek ugyanolyan pozíciókat, szerepeket, főleg a munkahelyi kérdéseket betölteni. És ez ugyanígy van a politikában is. Én úgy látom, hogy mind a férfi, mind a női energiákra és képességekre, készségekre szükség van ezekben a helyzetekben. Ennek ellenére még mindig azt látom a magyar társadalomban, és beszélhetnék nem csak Magyarországról, tehát nehogy félreértsék a nézők. Ez nem csak Magyarországon van így, hanem a világ számos pontján van még mindig az a meghatározás, vagy valamiféle ilyen probléma abból, hogyha egy párkapcsolatban egy nő kerül magasabb fizetési kategóriába, magasabb pozícióba, magasabb elismertségnek örvend, mint egy férfi. Ez önmagában óriási agressziót tud kiváltani. Nagyon sok minden szerepet játszik abban, hogy hogyan érzi magát ilyenkor a másik fél. És egyébként fordítva is beszélhetnék erről, tehát nem csak a férfiaknak a sajátja mondjuk az egoisztikus működésmód ebben a kérdésben, hanem ez lehet fordított esetben is. De valahogy azt teljesen elfogadjuk, hogy egy férfi megy előre a karrier útján, és egy nő támogatja ebben, míg ezt a fordított esetben nagyon kevés helyzetben látjuk. Nagyon kevés helyzetben látunk olyat, hogy a hölgy tagja egy családnak celeb, és ebben a férfi segíti és támogatja, míg fordított esetben ez egy teljesen természetes és normális folyamatnak tűnik. Nem teljesen természetes és természetszerű. Annak kéne lennie? Annak kellene lennie, és ezen kellene dolgoznunk, és valahol a megelőzés és a prevenció nagyon sokat segítene abban, hogy hogyan tudjuk támogatni például a politikusoknak a családtagjait. Nagyon nehéz helyzetben van az, akinek
a házastársa politikai ambíciókkal rendelkezik, és egyáltalán még akár feljebb is jut ezekben a döntési pozíciókban. De mondhatnék celebeket is, tehát sztárokat, akiknek megy a karrierje, borzasztó sokat dolgoznak, hihetetlen teherbírásuk van, minden képességük adott, de mi van azzal a családtaggal, aki kell ahhoz, hogy támogassa, és valahogy az egész támogatás történjen meg. Ha ebben tudnánk megelőzést folytatni, hogyha végre rendszer szemléletben gondolkodnánk, és nem individumokban, szerepekben, egy-egy emberben, akiről szó van, hanem ő egy családnak a része, ő egy rendszernek a része, ő egy közösségnek a része, és hogy az a rendszer kapjon pszichológiai vagy lelki egészségben támogatást, akkor rögtön tovább jutnánk. Ugye Magyar Péter azt állítja, hogy ő mindenben támogatja a feleségét, ugye példát is mondott, hogy miniszterként volt, hogy több napot vagy 10 napot volt távol, és addig ő volt a gyerekekkel, és hogy ez működött. Ugye viszont én itt megpróbálnám megérteni Magyar Pétert, aki láthatóan azért szintén rendelkezik alapszkillekkel. Ugye Gulyás Gergelynek volt az osztálytársa, majd egyébként talán a kevésbé karizmatikus Gulyás Gergelyből miniszter lett. Majd egyébként Varga Juditnak a férjeként azt látja, hogy a felesége egyszer csak az egyik legfontosabb tagja lesz a kormánynak. És azért nyilván, amit mondasz, hogy ezeknek a szerepeknek az lenne normális, ha egyenlőek, de azért valahogy egy ilyen alfa hím típusú embernél, vagy egy, és egy férfiak által dominált világban valahol lehet, vagy kérdezem, hogy természetes az, hogy a férfi úgy érzi, hogy miközben az osztálytársam miniszter, a feleségem miniszter, én is vagyok olyan tehetséges, én meg nem vagyok az. Tehát az ilyen helyzeteket, amikor a házastársam is, meg a barátom is úgymond sikeresebb nálam, vagy feljebb van a ranglétrán, és ezt megint Magyar Pétertől elvonatkoztatva, akár többet keres a feleségem, ezeket hogyan kell kezelni, vagy hogyan érdemes ezt a családi dinamikában helyre tenni? Nyilván a támogatás az valahogyan azt szoktam közvetíteni a klienseim számára is, hogy egyébként támogatást adni is jó. Tehát miért csak abban gondolkozunk, hogy támogatást kapni jó, mikor a támogatás adása is egyébként tudományos tény, hogy pszicho-neuroimmunológiai hatása van. Akit hadd mondjak egy személyes dolgot, hogy valójában én lehetek boldogabb úgy, hogy támogatok valakit. A feleségemmel pont erről beszélgettem, aki nálunk most pont az, hogy ő támogat engem, miközben neki is megvan nyilván a saját élete, a saját karriere, de én pont ezt kérdeztem tőle, hogy oké, most egy ilyen életszituációban vagyunk, de mi van, ha 40-50 évesen meg azt fogod érezni, hogy ezekben az években megvalósíthattad volna önmagadat, és ez egy állandó dilemma az embernél, hogy nyilván egy emberi élet van, és hogy ilyenkor mit lehet csinálni. Önismeret, önvizsgálat, és valahogyan tényleg belemenni abba, hogy én mit, miért csinálok. És amikor valaki azt mondja, hogy azért, mert ő otthon maradt a gyerekekkel, hát arra én pedig azt tudom mondani, hogy de a szülőséget is vállalta. Meg azért valahol a miniszterséget is valaki vállalja, vagy egy karriert. Igen, de ezt ő vállalja, és nem a házastársa vállalja. Hát ez a kérdés, hogy ezt meg lehet-e beszélni? Én azt gondolom, hogy egy egész családnak kell vállalni a bizonyos szerepeket, illetve hogyha valaki ezt nem vállalja, akkor dönteni kell, hogy mi a fontosabb, vagy merre felé tud valaki elmenni. De amikor vállal valaki egy pozíciót, akkor fel kell mérni azt, hogy ki mennyire tud támogatólag belelépni ebbe a helyzetbe. De nyilván én is valószínűleg azt mondanám a feleségemnek, hogy támogatom mindenben, és van, amikor menet közben derülnek ki a részletek, nem? Vagy hogyha ott hirtelen átszerveződik az élet, és állami testőrség, meg nincs otthon annyit, meg mindenhol neki miniszterasszonynak köszönnek, ő meg lehet, hogy mégiscsak tényleg egy focista feleség kategóriában van tartva, még ha ez nincs is kimondva, de hát most hozzám is jönnek politikusok, mindenki mondja, hogy hát igen, találkoztam velük, Magyar Péterrel nem sokat beszéltem, a feleségével társalogtam, tehát hogy ez azért valahol mégiscsak, főleg azon típusú emberek esetében, akik meg vannak győződve arról, hogy ők is vannak olyan tehetségesek, menet közben is okozhat frusztrációt. Egyértelmű az élet, ez ilyen, hogy menet közben is hoz váratlan helyzeteket, meg olyan lelki állapotokat, amire nem feltétlenül van valaki felkészülve.
mégis azt gondolom, hogy szakmai segítséget lehet kérni ezekben a helyzetekben. Tehát nem kell feltétlenül rögtön a válásra gondolni, nem kell feltétlenül rögtön a karrierfeladásra gondolni, hanem igenis el lehet menni úgy szakemberhez, és lehet úgy segítséget kérni, hogy valahogyan egy arany középutat megtaláljunk ezekben a kérdésekben. Persze nem kell csak a politikusokra gondolni, tehát tényleg a sztárvilágban is látjuk ezt a nehézséget. A mindenki, aki nem normál munkaidőben dolgozik, gyakorlatilag ebbe a nehézségbe ütközik, hogy meg kell osztani a feladatokat. És pont a mai világban, ha már így ütötted fel ezt a szerepkérdést, én tényleg azt látom, hogy ma már inkább a szerep megosztás és egyfajta logisztikai problémával szembesülnek a családok. Ki menjen a gyerekért, főleg úgy, hogy a nagymamák már messze laknak, és nem több generációs családi házakban élünk, mint néhány évtizeddel ezelőtt, és nem az a természetes, hogy meg lehet kérni a nagyszülőt, a dédszülőt, generációs szakadékokat is látunk, tehát megint csak egy társadalmi problémáról beszélünk. De nem lehetetlen áthidalni a kérdést, sőt, vannak erre jó megoldások is, és azért ezt is látjuk, és a jó példákról is beszéljünk, hogy vannak jó példák a politikusok körében, vannak jó példák a nemzetközi szintéren egyaránt, közéleti személyek, művészek, sztárok esetén is, akik igenis tudják menedzselni, de ez közös döntés kell, hogy legyen, mert hogy rendszer szinten kell gondolkoznunk a kérdésben. Illetve talán ami még bonyolítja ezt a helyzetet, hogy nyilván, ha van a két házastárs között egy intim, bensőséges viszony, ahol ezeket meg tudják menet közben is őszintén beszélni, és akkor az ad egy érzelmi biztonságot. De pont az ilyen esetekben, amikor darálóban vannak, amikor menni kell, dolgozni kell, és ez megint már teljesen független tőlük, ez szerintem mindenki, akinek családja van sok esetben, meg munkája van, meg gyerekei vannak, ezt átéli, hát nagyon sok esetben annak is örülnek, ha a logisztikai feladatokat meg tudják beszélni, nemhogy az, hogy mi van a lelkük legmélyében. Teljesen azonosulok a problémával, még szakemberként is, úgyhogy ezzel foglalkozom nap, mint nap, nagyon nehéz menedzselni úgymond a családi életet, és mellette a karriert, és mellette az, hogy most itt vagyok, és itt beszélgetünk, és egyáltalán nehéz lelkileg egyik szakmai síkról, utána vissza a családi életbe, kicsi gyereket nevelek, tehát teljes mértékben tudok azonosulni anyaként, nőként, emberként, mindenhogyan azzal a problémával, amiben társadalmilag vagyunk. Mi erre a megoldás? Én azt hiszem, hogy a rekreációs időnek a megteremtése, a korlátoknak a szabása. Nincs olyan helyzet, amit egyébként ne lehetne megoldani, de egyedül nagyon nehéz. Tehát úgy kellene, hogy az egész család valahogyan egyfajta napirend szerint él, amiben ugyanúgy benne van a közös idő, a lelki idő, az egymáshoz való fordulás, az érzelmeknek az ideje. Valóban, hogyha és tényleg mindenki tud vele azonosulni, akinek van gyereke, hogyha folyamatosan traktáljuk a gyereket, na most beszélj az érzéseidről, meg most is jó lenne, ha elmondanád, hát egy idő után a serdülő gyerekünk ránk fogja csapni az ajtót, hogy neki most a barátaival kellene beszélgetnie, meg ezt meg azt kellene csinálnia, meg hogy most nincs kedve beszélni. Nem lehet ezt csinálni. Tűzzünk ki családi napokat, tűzzünk ki hetente, akár többször olyan 30-40 perceket, nem kell, hogy több legyen, nem kell, hogy 4 órás beszélgetések történjenek meg minden egyes éjszaka, és mindenki fáradt legyen másnap. Legyen az az ideje annak, amikor kifejezhetem a problémáimat, és persze a jó dolgokat, hogy mik történtek velem. Ha valaki ennyire feszített tempóban él, akkor próbáljon meg úgy, hogy abba a feszített tempóba igenis a rekreációs tevékenység beférjen, az erőforrásokat tudja aktivizálni, és most itt még egyszer hangsúlyozom, hogy erőforrás az is, amikor én adok, és nem csak én kapok. És ez egy nagyon fontos önismereti munkának a része. Azokban a családokban, ahol a feleség van előtérben, ott mit tanácsolsz a feleségnek? Hogy hogyan tud segíteni, hogy a családi béke és a férjének az identitása megmaradjon, mert talán az identitás is fontos, hogy egy férjnek az identitásához hozzátartozik szerintem az, hogy ő a tenyeré hordozza a feleségét, amibe beletartozik az, hogy többet keres, eltartja, gondoskodik róla. Azt mindenképpen javaslom nőnek, férfinak, hogy ez ne legyen egy fenyegető körülmény, vagy nagyon nehéz ezt megfogalmazni, hogy pontosan mire gondolok, de hogy
nem kell ezt hangoztatni, hogy mi is itt most a felállás. Mert beszéltünk is talán már erről, hogy ez bármikor változhat. Lehetnek olyan helyzetek, amikor ténylegesen a másik kerül egy jobb pozícióba, ő lesz egyedüli családfenntartó, bármikor történhet egy betegség, történhet egy olyan dolog, ami miatt ez az élet, ez nem így fog már történni a későbbiekben. Nem azt a világot éljük, amikor ezekre ne kellene felkészülni, tehát én biztos vagyok benne, hogy ez a világ nagyon sok instabilitást tartalmaz. Éppen ezért is, meg azért a tisztesség is ott van a kérdésben, meg az emberi értékek, ez nem kell, hogy egy hangsúlyos terület legyen. De próbáljunk meg úgy szerepben maradni, hogy a nőiességünk is belekerüljön ebbe a szerepbe. A nőiségünk, a nőiességünk, az empátiánk ugyanúgy bele tud kerülni egy politikai szerepbe, egy vezető pozícióba, egy cégnél, egy celeb létbe, vagy bármilyen egy egyéb női hétköznapi munkába. Nem kell férfinak lennie, mert a női kvalitások ugyanúgy meg tudnak jelenni, sőt, előnyhöz tudják juttatni a nőket. Az persze egy másik kérdés, hogy a környezet ezt mennyire fogadja el, vagy mennyire illeszkedik ez a munkához, de szerintem az önfeladás az egyáltalán nem lesz út, tehát ne akarjunk férfiak lenni. Másrésztről pedig a férfiakat ne akarjuk nőiesíteni. Ez egy nagyon fontos kérdés, hogy egy férfinak általában fontos a férfiassága, a maszkulinitása, az, hogy akár a tenyerén hordozza a feleségét, és teremtsünk olyan helyzeteket, hogy most ez egy romantikus vacsora kettecskén, vagy a családdal eltöltött hétvégi program, kirándulás, azt már mindenki a saját szája íze szerint tudja kialakítani, de legyen ilyen program. Legyen olyan program, amikor igenis a másik fizet abban az étteremben, annak ellenére, hogy lehet, hogy én vagyok az egyetlen kereső a családban, vagy ne az legyen hangsúlyos, hogy most ki fizet, vagy hogyan. Igenis, ő is meg tud hívni. És szerintem az sem szerencsés, hogyha mondjuk azt mondják, hogy én tartalak el, vagy mondjuk ez bármelyik oldalról. Semmilyen szinten nem szerencsés, és egyébként még a gyerekekre vonatkozóan sem szerencsés mondat. Azért szülőktől igen gyakran hallani ezt, hogy amíg én tartalak el, amíg én az én kenyeremet eszem, és még cizellálhatnánk a kérdést. Szerintem semmilyen helyzetben nem szerencsés, éppen azért, mert nem motiváló. Tehát inkább dacreakciót vált ki. Sokkal inkább kedveskedéssel ugyanúgy ott tudunk lenni. Próbáljunk közös időt, és az legyen minőségi idő, nem a mennyiségre rámenni, hogy jó, hát én most két napot itt vagyok, két napot ott vagyok, hanem sokkal inkább a minőségre. Lehet a fél óra is olyan minőségi, hogy az úgymond elég, vagy kielégítő érzelmileg a család szempontjából, és lehet az egy hét is. Tehát egyfajta jobb logisztikával többet fordítsunk a lelki egészségünkre stratégiailag, család stratégiailag és nemzet stratégiailag egyaránt. Többet fordítsunk a lelki egészség kérdésekre, és akkor nem fogunk tévútra menni. És akkor így a műsorunk végéhez közeledve két témát hoznék be. Egyrészt a segítségkérés, másrészt pedig a külső környezetnek a visszajelzései, hogy mihez van jó a külső környezetnek, hogyan tudja felismerni, hogy mi az, ami egy szimpla vita, mi az, ami már családon belüli erőszak, és hogyan érdemes elindulni ezekben a kérdésekben. Szögezzük le, hogy a külső környezet igen gyakran tanácsokkal bombázza az embereket minden területen. Ezekkel a tanácsokkal tele van a padlás, és akár blokkot is eredményezhet. Tehát, hogyha én mindig azt gondolom, hogy jobban tudom, mint ahogyan a másik gondolja, érzi, ő van ebben a helyzetben, akkor tévúton járok. Nem a tanácsadás lesz a legjobb módja annak, hogy beleavatkozzunk valamilyen nehéz ügybe, akár egy bántalmazásba. Próbáljuk meg külső szemlélőként érzékelni a jeleket. Mik ezek? A bántalmazásnak a legegyértelműbb jele, hirtelen hangulat és viselkedéses változás, fizikai fájdalmak, és a lelki fájdalomnak a megjelenése mindenféle fizikai tünetben. Fizikai fájdalmak között a fejfájás például az zaklatás egyik legfontosabb tünete, és persze a stresszé. Valaki túlterhelt, ezt bizonyára láthatjuk a környezetünkben is.
hirtelen változik, jó, vagy hogy mondjam, pozitív, vagy negatív irányba a hangulat, tehát az egyik pillanatban még megismertük őt valahogy, és a következő pillanatban összeroskadva látjuk a sarokban ülni, és senkivel nem akar beszélgetni. Biztos, akkor lehetünk benne, hogy történt valami. Azt nem tudjuk, hogy bántalmazása, de történt valami az ő életében. Menjünk oda, és tegyük fel a jó kérdést. Mit érzel most? Mit érzel ebben a helyzetben? És a következő kérdésünk pedig az, hogy te mit gondolsz, hogyan tudok én segíteni neked? Ez erre nagyon sokszor ugye egy bántalmazó kapcsolatban főként az a válasz, hogy nekem senki nem tud segíteni, nem tudom, hogy tudom megoldani, és mindenki hagyjon békén. Nagyon sokszor ezt a reakciót fogja kapni valaki. Akkor, hogyha odaülünk mellé, és csak együtt ülünk, már az is óriási segítség lesz abban, hogy meg tudjuk nyitni, és ő tudjon beszélni a problémáról. A következő helyzet az, amikor akár megpróbálunk kapuőröket beállítani a helyzetbe. A kapuőr nem feltétlenül szakember. Mondjuk egy házi orvos. A házi orvoshoz elirányítjuk, hiszen minden nap fáj a feje. Nem kellemetlen már erről beszélni is? Tehát, hogy úgy, hogy itt a határa, itt nem akarom megsérteni, nem akarom megbántani, mi van, ha megsértődik, nem is az életemben nem fog többet szóba állni velem. Kellemetlen vagy sem, valakinek az élete fog rajta múlni. Így álljunk a kérdéshez. Tehát én azt hiszem, hogy az, hogy valakinek kellemetlen egy kérdést feltenni, vagy egy kevésbé általunk ismert személyhez odalépni, és megkérdezni, hogy olyan levertek nézel ki, mi a helyzet, mit érzel. Azért ez annyira nem kellene, hogy kellemetlen legyen a kérdés, éppen ezért kellene egy kulturális változást elérnünk hazánkban is. Elég zárkózottak egyébként a magyar emberek, főként, hogyha érzésekről kell beszélgetni, tehát meg bántalmazásról, meg kínos, kellemetlen témákról, meg a családi szennyesről. Mégis azt gondolom, hogy lehet róla úgy beszélni, hogy tegyük félre azt, hogy nekünk kínos, képzeljünk csak bele egy másik helyzetben lévő embernek tényleg a szerepébe magunkat, és el tudjuk gondolni, hogy neki milyen nehéz a helyzete. Ezzel rögtön tovább tudunk lendülni. A kapuőrök nagyon sokat tudnak segíteni, ez lehet egy házi orvos, egy tanár, egy olyan személy, aki valamelyes tekintélyszemély, egy barát, bárki lehet, akit akár meg tudunk kérni, hogy te menj oda, mert gyerekkorotok óta ismeritek egymást, hát ha neked megnyílik. A kapuőr akkor már tudja, hogy nagyjából mit kell kérdeznie, hogyan kell kérdeznie, jobb egy kávé mellett ezt megbeszélni, vagy jobb átmenni személyesen, vagy hogy esetleg egyedül beszéljen az áldozattal, és ne feltétlenül egy családi ebédnél kérdezzünk rá arra, hogyha ott van a bántalmazó is a helyzetben. Kapuőrként tudjuk ajánlani a lelki elsősegély szolgálatokat, és ezt mindenkinek javaslom, nyugodtan hívja ezeket a telefonszámokat. Van, amelyek között ez ingyenes, van, amelyik kevesebb díjjal működik, és van, amelyik online is elérhető. Tehát nyugodtan írják be a keresőbe, hogy melyek azok a számok, amik az aktuális problémában tudnak segíteni. 24 órás szolgáltatásokat működtetnek az ország szerte, sőt az egész Kárpát-medencében magyar nyelven. És persze van, amelyik külföldi emberek számára is elérhető, akik itt tartózkodnak. Tehát igenis érdemes ezeket felhívni, és ott megkérdezni, hogy mi az út, merre felé tudok menni, akár csak szemlélőként is. Szemtanúja voltam ennek és ennek, de fogalmam nincs, hogy mit tudok ajánlani az ő számunkra. Természetesen lehet ajánlani szakembert, sőt, akár lehet keresni is szakembert, de azért az egyáltalán nem biztos, hogy a szakember és az áldozat, aki éppen a helyzetben van, ők tudnak együtt dolgozni, de mégiscsak általában az egy ilyen plusz motiváció, hogyha már ott van egy telefonszám, vagy már ott van egy időpont, amikor van egy lehetőségem arra, hogy beszéljek erről egy szakemberre, hát én eddig nem is gondoltam erre, na mégiscsak kipróbálom, és elmegyek. Ez lenne az a kapuőr funkció, amiben, és egy jelzőrendszer egyben, amiben mindenkinek tevékenyen részt kellene vennie a magyar társadalomban. Ha már ezt el tudnánk érni,
akkor a bántalmazásoknak a száma akár a felére tudna csökkenni, és a lelki egészség meg ezzel egyértelműen javulna. Tehát én azt gondolom, hogy ezeket tudjuk megtenni. Egy baráti beszélgetés sokszor akár többet is érhet, mint egy szakemberrel való konzultáció, és nem feltétlenül kell mindig évekig tartó terápiákban gondolkodni. Tehát én azt gondolom, hogyha jobban figyelnénk egymásra, hogyha személyes kapcsolatokat előnyben részesítenénk a digitális kapcsolattartás helyett, és valahogyan jobban és személyesen be tudnánk vonódni ezekbe a helyzetekbe, és akár időben kevesebb időt szánnánk rá, mint ami történik az online térben, akkor már nagyon sokat léphetnénk előre. Halmer Indával, az MCC Tanuláskutató Központjának vezető kutatójával, klinikai szakpszichológussal beszélgetünk. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál velünk. Én is köszönöm. Azért is tartom hasznosnak ezt a beszélgetést, mert hát bizonyára most is hallgatnak minket érintettek, illetve bátorítjuk is azokat, akik tudják, hogy van az ismeretségi körükben olyan, aki bármelyik oldalon érintett, lehet, hogy küldjék el ezt a beszélgetést, illetve a videónk leírásában és a videónk végén közzétesszük azokat a telefonszámokat, amelyeken keresztül lehet segítséget kérni. Fontos nagyon ez a téma, az életünk védelme múlhat rajta, úgyhogy ne vegyük félváról. Köszönjük szépen, hogy meghallgattak minket, és arra kérünk mindenkit, hogy ha még nem tették, iratkozzanak fel a csatornánkra, hiszen folyamatosan jövünk újabb és újabb tartalmakkal, illetve hallgassák továbbra is az Ultrahangot. Mindenkinek szép napot kívánok, azt szerkesztő Tóth Szent Erüli nevében is köszönöm a figyelmüket, viszontlátásra, viszonthallásra.